Sziasztok, Andris vagyok, és folytatjuk ott, majdnem ahol utoljára abba hagytuk, mégpedig Hearts of Iron 4, és ez pedig a Hearts of Iron 4 Together for Victory nevű kiegészítő a legerőteljesebb macskakarommal, amit csak a világon el tudok képzelni. Amit akartam igazából ebbe a videóba, tartok egy gyors bemutatót, hogy miről is szól ez a videó, miről is szól ez a kiegészítő, és hogy megéri-e vele játszani, illetve hogy mennyire nem, és hogy szeretnétek belőle videót látni. Gyakorlatilag ennyi, szóval vágjunk is a közepébe. Kezdésnek gyorsan végig summázom, hogy mi az, amiről szó is van. Ugye most kijött az 1.3-as patch, ami egyben a kiegészítő is, de amit csinált a köcsök Paradox, az gusztustalan szerintem, és ugyanezt csinálta az előző játékokkal is, úgyhogy én hagytam is egy nagyon szépen megfogalmazott negatív review-t a Together for Victory-nak az értékelésénél, mert szerintem ez csak szimpla, smucig rablás, amit a Paradox csinál. Szóval lássuk! Free features and important. Figyeljetek, ingyen megkapjátok a patch-öket. Hát nem fantasztikus, gyerekek? Ingyen adják a patch-öket most már. Szóval, theaters now indicate number of attacking and defending combatants with colors for status. Szóval a theaterök, szóval ugye maguk a hatszín terek, most már mutatják számokkal, meg színekkel, hogy most mennyire álltok jól, vagy mennyire nem. Tök jó. Most már van ugye jobban konfigurálható Garrison Order. Most már lehet változtatni a már létező lendlészeket, szóval amikor mi kölcsönadunk dolgokat, akkor most már lehet rajta változtatni végre. Ugye ezek csak nevek, még több név. Még egyfajta új design company, ugye ott a politikánál azért, hogyha a supportnak, hogyha szeretnél egy olyat csinálni. Hozzáadták Manchukót a játékhoz, most már lehet vele is játszani. Illetve még néhány más nemzetet is hozzáadtak, akiket ugye föl lehet szabadítani, vagy föl lehet lázítani esetleg. Illetve föllázítani tudtam már nem, de felszabadítani mindenféleképpen. Például Manchukuo, Korea, Vietnám, és a többi. Gyakorlatilag ezek a kisebb nemzetek, amik vannak a világon, és eddig nem voltak játszhatóak. Achievement Viewer, most már tudjuk nézni az achievementjeinket. Added Music Player. Erre még azt tudnám mondani, hogy ez még egy egész aranyos hozzáértés, hogy hozzáadás, hogy van benne egy music player, amivel nem a saját számaidat, tudtam már, de a játékban levő zenéket át lehet skippelni, vagy be tudod pipálni azt, hogy melyiket akarod hallgatni, és melyiket nem, mert van benne tényleg egy-két nagyon szép muzsika a játék alatt, de van egy kit, ami egy picit egy idő után elég unalmas lehet, és azokat tovább lehet skippelni, vagy ki is lehet törölni, vagy nem tudom. Illetve még ez sem rossz, sőt igazából elég praktikus, bár mondjuk nekem egy kicsit zavaró, mert ugye nekem az átlagos taktikám az, hogy használok régebbi típusú fegyvereket is, de most már van egy ugye ott középen egy alert, ami mutatja azt, hogy ha régi típusú fegyvert használunk úgy, hogy már tudnánk gyártani újakat, outdated a new production indicators for production view. Igen, most már mutatja a production view-nál azt is, hogy hogyan is néz ki. Néhány új generál, vagy tábornok. Most már be tudnak hívni a játékos, be tud hívni embereket a háborúba, akkor, hogyha nem ő a háború vezetője.
Buildings can now increase in cost for each level. Force and naval force now ramp up in cost the higher the level. Igen, ez meg az, hogy a, ugye a tengeri erődök, szóval az a tengerparti erődök, illetve a szárazföldi bunkerek ára mostantól nem úgy van, hogy stabilan 1250 production, vagy valami ilyesmi, nem emlékszem pontosan mennyi van. Nem úgy van, hogy az első mondjuk kerül 1000-be, a második 2000-be, a harmadik szint 3-ba, és itt tovább, és itt tovább. Nem tudom a pontos összeget, de az egyik, hogy minél magasabbra szintre építed, annál többbe kerül mostantól. Szóval tényleg az, ez egy jó tud, de ezt mondom, ezek a free, szóval az ingyenes. Ezek csak gyakorlatilag ugye balansz. Ez csak balanszolás. Semmi újat nem adtak hozzá gyakorlatilag. Egy-két ilyen extra gomb, vagy kiegészítőn kívül, vagy a UI-on kívül, ugye, hogy a, amik megjelennek a képernyődön, ilyen kis értesítések, meg ilyenek. Ugye hozzáadták azt, hogy az érdekes országokat most már könnyebb látni. Ja, meg az, hogy most már ugye senki nem használta az AA, szóval az anti-air egységeket a játékban, nagyon szarok voltak. Most hozzáadtak egy extra feature-t azokhoz az anti-air ágyukhoz, amik mostantól megelőzik azt, hogy amikor légi csatában vagyunk, ugye kapom mínusz, hogyha az ellenségnek légi fölénye van, de ha van nálunk ilyen mobil AA, akkor ezzel tudjuk csökkenteni a mínuszunkat. Úgyhogy ez egy ilyen nice touch. Ez abszolút welcome. Igen, kicsit változtattak a Warscore-on, és hozzáadtak 12 új achievement-e. Ez a free features and important. Ennyi. Ez volt az update. Jó, és aztán még AI changes, UI changes, modding changes, database changes, balance, bug fix. Szóval, jaj, meg stability and performance. Szóval, igen, javítottak itt-ottam ott a dolgokon, átalakították, hogy az AI ne legyen annyira seg hülye, mit tudom én mi. De gyakorlatilag így ennyi volt. És nézzük azt, hogy mit kaptunk a Together for Victory expansionhöz. Expansion! Ez a játék 15 font, csak szólok, vagy 13, vagy valami ilyesmi, szóval. Ezért mondom, ha valaki azon gondolkozik, hogy megvegye, azt kell mondjam rá, ha van felesleges 6000 forintod, azt hiszem forintban számolva nagyjából ennyi, ha van felesleges 6000 forintod, vedd meg, mert mégis nem rossz. Karácsonyi ajándéknak a magannak szánod, teljesen megfelel, nem rossz, mindjárt majd sorolom a pozitívokat és a negatívokat. A legfőbb negatívum az az ár értékarány. Ezért az árért alig kapsz valamit. Szóval nézzük, mit is kapunk a 6000 forintodért, ami otthon gyakorlatilag napi fizetés. New Focus Trees, Generals and Ministers for Canada, Australia, New Zealand, South Africa, India, including Alternate History Pass. Magyarul. Tudjátok, van az ingyenes rész, nem 6000 forint, hanem az ingyenes rész a Games Workshop, a Steam Workshop, amikor bemész, és ingyen le tudod tölteni azt, hogy legyen 120 millió országnak Focus Tree-je, tábornokai és miniszterei. Na, látjátok, ez az, csak itt ezért fizetni kell, és nem 20 millió országnak, hanem csak Kanadának, Ausztráliának, Új-Zélandnak, Dél-Afrikának, Indiának. Magyarul a Commonwealth, vagyis az angol királyság és gyarmatai országairól, mert ugye erről szól az egész patch, ezekről az országokról, ezeknek ad új focus tree-ket, meg ilyeneket. Tény, bevallom, nagyon praktikusak, nagyon viccesek, és elég szerte ágazóak, szóval nem olyanok, mint a legtöbb helyen látta, hogy csináltak hozzá egy-két-három plusz extra dolgot, aztán csókolom, hanem tényleg nagyon faszán meg vannak csinálva, de 6000 forint? Jó, rendben. Van még. 19 new 3D models for Commonwealth Infantry Planes and Equipment, as well as accompanying 2D art. Szóval, tudjátok, ugyanúgy Steam Workshop, azok az emberek, akik újra modellezik az egységeket, meg azokat a 3D-s képeket, amiket látsz például a Tech Tree-nél, vagy a gyártásnál, na most ez ugyanaz.
Csak nem ingyen, hanem 6000 forintért. Ugorjunk tovább. New Autonomy System, where the nation's autonomy can move between annexed integrated puppet, puppet colony, dominium, or free with different effects. Szóval, na ez az egyetlen dolog, ami gyakorlatilag zsírúja játékban. Ez az egy dolog, ami a 6000 forintban menne van. Szóval belevezettek egy új rendszer, ami gyakorlatilag ugye a régi ilyen master és puppet rendszer, szóval ugye volt az, hogy ha volt egy ország, elfoglaltad puppet állam, csá. És onnantól kezdve az a puppet állam nem tudott csinálni semmit se, ő örökké ott is ragadt. Na most, ami az van, hogy helyette van egy ilyen uralkodói rendszer gyakorlatilag, és ez, van ez az öt szint, ami megszabja azt, hogy egy ország pontosan hol helyezkedik el ezen a ranglétán. Legalul ugye van az, hogy a nektáltek, szóval teljesen beleolvasztották az országba, van ez az integrated puppet, szóval ez a beleintegrált bábállam, van a bábállam, a kolónia, a dominium és a szabad ország. Na, és akkor, hogy erről szól, hogy ezek az országok, mint Kanada, Ausztrália, New Zealand, Dél-Afrika, India, stb. Ezek az országok most kaptak egy csomó olyan lehetőséget, hogy ők, mint az angol királyságból így kiszakadhatnak, hogy erről szól egy csomó fókusztréjük, hogy vagy maradnak az angol királyságban, vagy megpróbálják például kiküzdeni a függetlenségüket, és ezáltal csatlakozni a szovjetekhez, németekhez, mit tudom én mi. Poén, nem azt mondom, csak a 6000 forint. Igen, és akkor ez szerint változik, ugye, hogy az szerint, hogy milyen szinten vagy ebben az uralkodói szintben, az szerint a te bábjaidat, vagy a te alattvalóidnak, te alattvalói országodnak, nem tudom, hogy fogalmazzam meg, de így talán érthető, különböző dolgokat tehetsz meg, hogyha például tudsz tőlük, az ő országokból tréningelni egységeket, tudsz építkezni náluk, ami jó, de ezzel például növeled az ő függetlenségüket, hiszen most tegyük fel, hogyha például okáért Oroszország megszállja Magyarországot, és Magyarországon növeli a magyar katonák létszámát, ezzel növeli Magyarországnak a kvázi a függetlenségének a lehetőségét. Ez gyakorlatilag ezt a rendszert próbálja így szimbolizálni. Continuous national focuses are new features that gives running bonuses. De igen, még egy extra új dolog, hogy, és ez például totál nincs benne a, ez nincs benne a patchbe, ez csak ehhez a kiegészítőhöz van, ami kibaszott nagy buziság, hogy vannak ilyen, majd megmutatom mindjárt, hogy a focus tree alatt van egy ilyen extra cucc, ahol folyamatosan vannak ilyen alapbónuszokat adó national fókuszok, és ezek sosem érnek véget, hanem csak folyamatosan adják a bónusz addig, ameddig te fizeted értük, úgymond a political power. Szóval a nyers political power-t át tudod konvertálni egy ilyen nyers bónuszá, hogy plusz támadó erő, gyorsabb gyártás, mit tudom én mi, majd mindjárt megmutatom. A land battle log giving you history and statistics of combat for a theater, basic history list included in patch. Na most ez nem tudom, hogy az alap patchből mennyit raktak, az alap patchbe mennyit raktak ebből bele. Ez is egy kurva jó feature, csak 6000 forintért kapsz egy logbookot, ami összegzi azt, hogy ki és hol és mennyi minden halt meg, ami szerintem egy geciség. Na most ez is egy kvázi geciség. New Spearhead Battle Plan, command where units will aggressively take all the marked provinces, great for encirclement using DP tool. Szóval, kaptunk egy új gombot is, old, ugye ez a Spearhead, szóval lándzsa hegy taktika. Egy új gomb, ami gyakorlatilag a sima attack plan helyett, van ez az extra attack plan, ami azt jelenti, hogy ezek az egységek gyakorlatilag megrögzötten támadnak,
kvázi valami olyasminek tudom elképzelni, mint amikor a sima Ataplanre rárakod azt, hogy High Priority, és ők csak mennek előre, csak erre van most már itt egy külön gomb, de csak akkor, ha megvetted 6000 forintért a kiegészítő, 6000 forintért gomb, bazd meg! Nem azért, de hogyha bemész egy Kevin Klein üzletbe, ott nem adnak 6000 forintért egy ilyen gombot. Na mindegy, haladjunk tovább. Szóval, ability to request land lease from other nations. Bocsi, hogyha egyre hangosabb vagyok, csak kezd fölmenni az agyvizem ezektől, a rabló rohadékoktól. Szóval, csak és kizárólag akkor, ha megvetted a kiegészítőt, akkor van lehetőséged arra, hogy hogy kérjél land lease másoktól. Ez bemész a sima alap Hearts of Iron 3-ba, szerintem ez egy alap dolog. Tudod, fölemeled a telefont, és megkéred a másik nemzetet, csán, nem tudnál átdobni léci 6000 fegyver, hogyha már szövetségesek vagyunk? Mert neked szarásig van a raktárod, és nem használod, mi meg itt éppenséggel már kövekkel és botokkal harcolunk. Ja, persze, tesó, itt van, odaadom. Köszi, csá, puf, telefon le. Ennyi. Nem, ehhez meg kell venni a 6000 forintos kiegészítőt, hogy egy ilyen bonyolult, történelmileg hű, teljesen úristen, bazd meg, történelmileg teljesen elfogadott dolgot megtegyél. Jó, rendben, megyünk tovább. Technology sharing system where members of the Commonwealth or factions can benefit from each other's technology advances. Na most ez egy olyan dolog, amire azt mondom, hogy belerakták, de igazából annyira nem fontos. Ahogy észrevettem, ugye régen az volt, hogy könnyebb volt fókuszokkal elérni azt, hogy könnyebben kapjál technológiát, új tech slotokat, ugye ahogy gyorsabban tudjál technológiát kutatni. Most ehelyett viszont ugye nehezebb elérni azt, hogy legyen több és több és több tech slotod. Helyette inkább az van, hogy akik egy frakcióban vannak, azoknak van egy ilyen úgynevezett tech sharing, szóval ilyen technológia megosztások automatikusan, ami, illetve ez csak a Commonwealth-nél automatikus, a többi frakciónál van, és az oroszoknál és a németeknél, jól tudom, úgy van, hogy nekik political power-t kell áldozniuk arra, hogy ez nekik menjen, a Commonwealth-nek nekik automatikus, és így gyakorlatilag minden kutatásodra kapsz 5, 10, 20, 30, vagy akár maximum 50%-ig bónuszt, attól függően, hogy hányan kutatták ki előtted a frakcióból, ami végül is egy egész fasz a dolog. Ezért nem vagyok mert, hogyha ez benne van, mert annyira nem nagy cucc, de attól függetlenül, ez simán belerakották volna a simába is, szóval kiakasztó. You can now release a nation as puppet and decide to continue playing as it. Szóval most már van lehetőségünk arra, hogy puppetként eleresszünk egy nemzetet, és folytassuk a játékot vele. Szintén 6000 forintért. Three new Commonwealth theme music tracks by composer André, faszom tudja ki. Szóval három új zene, 6000 forintért. Voiceover sounds for infantry units in German, French, Italian, British, English, American English, Spanish, Russian, Mandarin, Japanese, Danish, Finnish, Norwegian and Swedish languages. Szóval ezeken a nyelveken, most mondja, rákattintunk egy egységre, akkor visszamondják nekünk azt, hogy Sergeant? Oui, Sergeant! Ja! Attacco! Szóval tudjátok, ez a voiceover, amikor így rákattint az egységre, és így idegesítően visszaugat neked, hogy így Attacco! Gigi Gleid a pozícióne! És így mindenféle hülyeséget karattyolnak neked, úgyhogy te nem kérted. Na jó van. Hú, na szóval ott tartottam, hogy én már elkezdtem játszani ezzel a játékkal. Még miért elkezdtem volna játszani a játékkal, én már előtte lehúztam a játékot a Steam-en. Mert én láttam a dev blogot, láttam az update logot, elolvastam, utána néztem, hogy mi is van benne, és mondom, ez nem ér ennyit. És én már alapból lehúztam, valaki erre elkezdett kritizálni, de szerintem csak egy köcsök troll volt, úgyhogy le is szarom. Szóval, látjátok a lényeges különbséget a játékban? Nem,
Pedig ez már egy kiegészítős. Ah, Dominion of Canada. Egy új név. De ez amúgy benne van a sima patchbe is. Szóval, mert ugye ebben a korban nem, tényleg nem Kanadának hívták, hanem Dominion of Canadának. Ez egy érdekes dolog. Mert ugye akkor még a királyság része. Szóval, például ez az az ikon, az Outdated Equipment in Production, ez például tök jó, hogy kiírja a játék, hogyha valami olyan dolgot gyártasz, ami régi, és látjátok, hogy itt is mutatja azt egy ilyen kis fölfele mutató nyilla, hogy ezt tudnád fejleszteni valami mássá. Ezen kívül, még mindjárt mutatom, ami új, kvázi, hol vannak például tankok, látjátok, hogy kaptak ugye saját egységeket ezek a nemzetek, Matilda LP, meg mit tudom én mi, saját kamuflázsal, mi az, ami még új. Nem sok minden, ugye nem lesz túl hosszú. Látjátok, hogy itt vannak az, például ezek az ausztrálok amúgy egész fanok. Itt van például az ausztrál egységek, ugye tipikus ilyen krokodildantisan néznek ki. Nagyon bedesz, nagyon bejön, nem arról van szó, csak hát na, 6000 forint, meg ugye még ami van, hogy itt vannak a tábornokokat is kaptak természetesen, visszamész oda. Íme a National Focus Tree, hogy láthatjátok, egy egész tisztességes méretű Focus Tree-t kaptunk, szóval azzal nincsen baj, csak tudod, ezt a Steam Workshop-on egyes emberek ezt ingyen megcsinálják. Érted? És nem 6000 forintért. És nem csak 6 nemzetnek, hanem 16-nak. És na mindegy, szóval, hogy itt van a különböző kis Focus Tree, és akkor gyakorlatilag itt megint csak ugyanaz az alap, ugye hadseregfejlesztés, légierőfejlesztés, tengerészetfejlesztés, iparfejlesztés, és akkor itt jönnek az ilyen dodgy stuff, például ez, a speckó ilyen háborúra való felkészülése Ausztráliának, és illetve van még ez a rész, ahol ugye itt ez egy ilyen eldöntendő küldetés rész volt. Never another Galliope, or support the policy of appeasement? Szóval a lényeg az, hogy az első világháborúban az ausztrálok nagyon nagy veszteségeket szenvedtek Galliope-nál, ugye a török szigeten, és ezért döntettünk aközött, hogy mi úgy döntünk, hogy nem akarunk még egy Galliope-t az angolok irányítás alatt, ugye az eredetileg egy angol hadművelet volt, és vagy benyalunk a királynőnek, és akkor megyünk tovább. Van egy-két ilyen nagyon érdekes és nagyon fasza Focus Tree, például ez a Rats of Tobruk, amit hogyha kikutatunk és megvan hozzá minden előzőleges dolog, akkor kapunk egy darab ingyen egységet színni be, egy elit unitot színni be, ami tök vicces. Szóval van egy-két ilyen tök érdekes, meg új politikus kapunk, vagy új gyárat, akit be tudunk rakni. Szóval van egy-két ilyen nagyon fasza ötlet, de 6000 forint. 6000 forint. És van ez a másik, ahol meg gyakorlatilag elszakadunk az angol királyságtól, és választodok a között, illetve nem feltétlenül muszáj elszakadnunk a királyságtól, de elég erősen arra hajaz. És szóval, hogy itt teljesen elhagyjuk az angol királyságot és az angol rész, csatlakozunk a németekhez, és akkor a németek segítsége által így elfoglaljuk a környéket, vagy csatlakozunk a szovjetekhez, és akkor a szovjet, kínai, ausztrál új tengely hatalom mentén kezdünk el foglalgatni dolgokat, vagy pedig ez is egy érdekes dolog, hogy vagy pedig fogjuk és puf, így átpártolunk ide, ahol pedig gyakorlatilag ilyen ez micsoda? Gyakorlatilag így az USA-val, vagy másik nemzettel próbáltunk meg így saját dolgokat csinálni, és háborúba menni a japánok ellen, de inkább az angolok nélkül, mint velük. Nem rossz, abszolút. Nekem bejön. Jó kis fókuszri, és ugyanígy igaz, itt van Indiának is,
Van egy ugyanilyen fókusz tréje, most nem megyek végig az összesen, ha valaki nagyon akarja, akkor esetleg megmondom, vagy nem tudom, egy csinálok róla egy külön videót, de most nem ezzel foglalkozok, hanem arról, hogy 6000 forintért. Szóval mindegynek megvan a saját kis cucca, és így gyakorlatilag arról szól az egész, hogy az alap cuccok, alap ilyen itt-ott háborúzós dolgok, plusz-minusz az, hogy hogyan, hogy el akarsz-e szakadni, mert ugye most csak az izéről beszélünk, mert ugye ez most az angol és gyarmatai országairól beszélünk, szóval, hogy el akarunk-e szakadni Angliától, vagy sem, vagy velük megyünk, mit tudom én mi, illetve Angliának pedig talán, nem tudom, hogy változott-e a fókusz tréje, talán igen, talán nem, ahogy elnézem, nagyon nem. Nem tudom, mert angolokkal nem játszottam olyan sokat, de ahogy elnézem, én nem látok náluk sok mindent. Szóval egy picit változott az új, a UI is, szóval a User Interface, felhasználó felületünk, egy picit változott annyival, hogy látjátok, hogy van ilyen háttere, meg csillog, villog, hogy jobban észre lehessen venni azt, hogyha valamit kijelöltünk rajta, illetve most már az is változott, most már lehet normálisan látni azt, hogy mit és hol jelölünk ki az egységeinkből. Ami még új, és ez csak a 6000 forintos változatokban érhető el. Ugye, hogy van ez a combat log, amiben gyakorlatilag kapunk egy ilyen gyors összegzést, hogy mit csinálunk, támadunk, védekezünk, mit tudom én mi, és szóval, hogy támadunk és vagy védekezünk, illetve, hogy éppen nyerésre állunk, vagy éppen vesztésre, hogy milyen bónuszaik vannak az ellenségnek, nekünk milyen bónuszaik vannak, milyen terepen harcolunk, ami tök jó. Szóval ez egy tök hasznos feature, szó se róla. Tény, hogy bár mondjuk ezt ugye meg tudod tenni itt a térképen is, de hogy akarsz egy gyors összegzést nézni arra, hogy ha egy kis millió helyen harcolsz, akkor meg tudom nézni egy-két ilyen hasznos adat, mennyit veszítettél, mennyit nem. Illetve, még ami például nekem tökre bejött, csak nem 6000 forintért, hogy meg tudod nézni azt, hogy miből és mennyit veszítettetek meg hol, illetve az ellenség miből és mennyit veszített, pontosan mennyit harcban és mennyit kombatban, illetve az ellenség csak amennyit harcban. Szóval mi elveszítettünk ennyi dolgot harc közben, ennyi dolgot pedig csak az attritionben, szóval a környezeti körülmények között, illetve hogy milyen division template-jeink vannak, és hogy azoknak milyen win ratio-ja van, ami például nem rossz, segít abban megállapítani, hogy talán valami egységeinket lehet, hogy nem ártana fejleszteni. Szóval ez is egy hasznos cucc, csak meh. Jött-e még valami? Szerintem nem. Ja igen, jött ez a Support Equipment Designer, szóval van plusz egy darab ilyen cucc, de azt hiszem ez mindenkinek. És kvázi ennyi azt hiszem. Szóval ez 6000 forintért veszegetik, ami nem sok. De szerintem még mindig több, mint amennyit valóban ér ez a dolog. Szóval ezért mondom, hogy én egy negatív cikket hagytam erről a Steamen, mert én kibaszottul csalódtam, és plusz azért, mert lehet, hogy ez így bemmi ráébreszti a paradoxos fejlesztőket, hogy talán le kéne állni. Mert igazából ez basz fel legjobban, hogy amit a Crusader Knights 2 és az Európa Universalis 4-jel csinálta, a paradoxosok, az egy nevetséges vicc volt. Szóval gyakorlatilag kiadták a játékot, mint most a Hearts of Iron 4-en. Egész jó volt és élvezhető, és így tök fasza volt, de később, hogyha letöltött hozzájuk az összes DLC-t és kiegészítőt, egy teljesen más játékot kapsz. Egy olyan játékot kapsz, hogy összefisálod magadat. Na, viszont ezt egy annyira nevetséges módon csinálták meg például a Crusader Knights-nál, hogy az nevetséges volt. Szóval képzeljétek el, itt van a világ térképje, és tessék, nyugodtan játszatok akármelyik
európai nemzettel, de csak is kizárólag Európából. Ha szeretné játszani például már Oroszországgal, vagy Törökországgal, vagy Iránnal, vedd meg az Irán DLC-t. Szeretné játszani Kínával, vedd meg a Kína DLC-t. Szeretné játszani Amerikával, vedd meg a tengeren túl DLC-t. És nem viccelek, ezt a Crusader Knights-nál megcsinálták, hogy ott volt, talán nem ekkora térkép, mert ugye középkorról beszélünk, de egy baszott nagy térkép, az összes országgal, az összes lehetőséggel, meg minden, de ki volt írva már a játék elején, vedd meg hozzá a Szaúd-Arábia DLC-t, vagy az arabok DLC-t, hogy akarsz játszani nem keresztény országokkal. The fuck? És most kb. Ugyanezt csinálják, hogy kidobták az egész játékot, ja, de hogyha szeretnéd azt, hogy minden országnak legyen saját fókusztríje, ami amúgy kibaszottul nem kerül sok időbe, akkor törzsd le a Steam Workshopról, vagy vedd meg 6000 forintért. Szeretnél részletes információt kapni az egységeidről? 6000 forint? Ó, beszélünk részletes egységekről, akkor még ezt megmutatom, azt a nice feature-t, az a másik hatalmas újítást a játékba, ez a Spearhead. Szóval most csak húzok egy ilyet. Szóval látjátok, hogy ennyi a különbség, hogy nem egy nyíl van a végén, hanem kettő. És az a lényeg, hogyha ezt így elindítom, akkor ők utána így pusholnak, mint a disznó. Nem, szóval gyakorlatilag majdnem ugyanaz, mint ami itt van szerintem. Ez az executive, ez aggressive stance. Szóval amikor agresszívan támadnak, csak helyette van egy gomb. Nem tudom, hogy pontosan ez így valahol a kettő között van, vagy ez a fölött van, vagy milyen akkor, hogyha ezt is... ezt is ugyanúgy lehet továbbfejleszteni, szóval hogyha rámegyek, hogy spearheaddel támadjanak, és agresszívan, akkor így még gyorsabban támadnak, vagy még agresszívebben, szóval így, nem tudom, hogy egy millióan ráugranak egy nyuszira, így nem tudom, pillangókat tépnek szét a szájukkal, vagy mi, ez így mit akart akarni. Szóval gyakorlatilag így ennyi. Szó se róla. Most mondom, játszom ezt az Ausztrália kampányt kvázi, és bejön, mert gyakorlatilag arról szól az egész, hogy én úgy döntöttem, hogy kinyalom inkább a királynő nemesebbik felét, és cserébe azért, mert így nyaliztam a királynőnek, ezért például kaptam tőlük olyanokat, hogy megkaptam ezt a British Malaysia-t, ugye ez a Brit Malaysia, ugye ez is most már egy új nemzet, köztük a csomó másikkal, és őt megkaptam például az én puppetemnek. Mert miért ne? Mert hogy azt kértem a királynőtől, hogy túl messze van Londontól ez a British Malaysia, és hadd védjék az ausztrálok Szingapúrt, és a királynő belement, mert hogy mi annyira nagy spanok vagyunk, hogy belement abba, hogy teljes Szingapúr és környékét az ausztrálok védik. Megkaptuk papednám, amit szerintem elég menő. Ugye itt van még Dél-Afrika, meg még voltak itt más országok is, például itt van Zimbabwe. Szóval ezek benne vannak az ingyenes izében, Leopoldville, Zaire, azt sem tudom ez melyik nemzet, de tök mindegy. Szóval van egy csomó ilyen kis pici ország, amiket fel lehet szabadítani még, de ez benne van az ingyenes patchbe is. Kvázi ennyi lett volna. Köszi szépen, hogy néztetek, és akkor az utolsó kérdés a végére. Szeretnétek, ha inkább folytassam a marikai hadjáratot, vagy kezdjek egy ilyen új ausztrál hadjáratot a királynő és seggével, ami nekem bejön. Szívesen folytatnám mind a kettő, idő hiányában nem nagyon tudok sok videót fölvenni, de azért igyekszem. Írjátok le azért a kommentbe, ha szeretnétek valamit játszani velem, illetve ha szeretnétek valamit nézni a Hearts of Iron 4-ből. Köszi szépen, hogy néztetek, sziasztok!